Köszöntem a sört. Nincs mit. Kevés volt, baszott. Ha nem, majd két rekesszel, Ali. Legközelebb. Ide rakam a pélót mellé, ide válladra? Takarítsd már magad, megy a felvétel. Jaj, bocsánat. Most már fel lesz a Youtube-on, ennyi. Most már mindenki tudja, hogy hami vagy. A melós volt, így mondtam. Nem számít. Az MTZ 82-es. Nem figyelj. Aminek a nyomás... A ruszki technológia! Na, gyerekek, már ennyi!